korábbi képviselői ciklusban megszokhattuk, hogy hónapról hónapra bejárt egy-egy jászberényi választókörzetet a képviselőtestület. Az önkormányzati választás után a megújult városvezetés más módot választott a lakossági kapcsolattartásra, majd a pandémia sem könnyítette meg a hasonló programok szervezését. Bódis Béla, hatos számú jászberényi választókörzet képviselője viszont mégis ilyen formán szerette volna felszínre hozni körzete napi lakossági problémáit. Az első megálló a Mozárt Miklós utca volt. Az Elkerülő út harmadik szakaszának építésével hónapok óta felélénkült a 60-i útforgalma. Ezt részben érinti majd, ha nem is szabályozza egy későbbi TOP Plus pályázat, mely ezen a szakaszon egy kerékpárút létesítését célozza az errefelé futó kerékpározók biztonsága érdekében. A Határszéli utca lakói szerint addig nem ártana egy 70-es sebességkorlátozó tábla, hogy kevésbé legyen balesetveszélyes kerékpárral vagy gyalogosan megközelíteni a Mozárt utcát. Ebben az esetben már történt előrelépés, így meg is valósulhat a Városfejlesztési Bizottság döntésének köszönhetően, sőt, ehhez biztonságos akár idéglenes járda és közvilágítás kiegészítés is készülhet, ha elfogadja a testület az évvégi költségvetési módosítást. Ezeket a jelzéseket én köszönöm, és annak örülök, hogyha a képviselő úgy fogalmazott, hogy már történtek előrelépések ezekben a kérdésekben, az mindenképpen jó. Szerintem ez példásan mutatja azt, hogy együttműködésre van lehetőség, hogyha arra van igény és fogadókészség. És azt gondolom, hogy akár a járda, akár egy majdani kerékpárútnak a kiépítésével tudjuk ezeket a gondokat orvosolni. Ez volt az egyik, de akad elég infrastruktúrális probléma az utcában. Vízelvezetés, akkor nem járdaépítés, hanem konkrétan egy normális közút, hogy lehessen a gyerekeknek rajta kerékpározni, normálisan be lehessen járni. Meg a közvilágítás volt, ugye? Közvilágítás volt a harmadik. A csapadékvíz elvezetés megoldása lehetne a legegyszerűbb, mert pont kéznél van egy nagyobb gyűjtő. Árok készítésre is szükség lenne. Én úgy emlékszem, hogy itt a jobboldali, az útnak a jobboldali szélét beszélték, és itt a szakemberek is azt nézték, hogy akkor ez mit akarna, tehát az ároknak a ásását és a bejárókhoz a átereszek elkészítését is tartalmazná. Csak árkok ásását, és akkor ez egy szikasztó árok lenne. Hát akkor a gépkocsi bejárókhoz történő átkötések, akkor azok megmaradnának ugyanígy, ahogy most vannak. Azt érdemes az aszfaltozás, ha majd lesz útépítés, aszfaltozás. Tehát akkor az egyben történne meg azzal. A lakók jelenleg nem bíznak a változásban. Semmi nem fog történni, mert 15 éve ezt csak mondjuk, és soha semmi nem történik. Bár az is elhangzott, hogy biztató jelnek veszik, hogy ezekről a problémákról csak idén már sikerült 3 alkalommal is egyeztetni. A következő helyszínre vezető út volt a Vasas Sporthorgász Egyesület központja előtti eszmecsere egyik fontos témája. Értelmetlen volt. Az egy pénzkidobás volt. Az 2 hónap múlva lett 3 kátyú, 4 kátyú, most meg ez a sok kátyú itt van. Közel 100 fő írta alá azt a kérelmet, mely szeretné, ha a túravezető bekötő utat az itt lakók és a terület kiemelt turisztikai szerepe miatt az önkormányzat leaszfaltozná. 2 fő indok van, azért vannak ugye, akik itt laknak, nagyon sokan járnak kerékpárral erre a területre, pihenés, kikapcsolódás szempontjából, ugye itt horgászok is ide szoktak jönni, ugye, és könnyebb lenne a megközelíthetőség ennek a jászberény közkedvelt helyének. Több napos ünnepek alkalmával, meg mikor telepítés van, ugye, hát akkor megmozdul az egész város, meg nem csak horgász jön, hát rengetegen jönnek ide, vendégmunkások jönnek oda pihenni a kilőkbe, ott nyársalgatnak, sütögetnek, ezegetnek, úgyhogy még sétálgatók is nagyon sok van. Ennek kivitelezését a következő évekre datálta a városvezetés, de a szintén lakossági igény miatt felmerült hulladékszállítás lehetőségét is megvizsgálják. A gyorsan leszálló esben ez már a harmadik helyszín. A Nádor utcai házok napi problémáit sorolták a lakók. Az első a terület karbantartása volt, amire nem elég az önkormányzati szerződésben szereplő összeg. Ehhez és több visszatérő problémához is segítséget kértek az itt élők. Olyan is van, hogy 2 hetente elönti a pincét a szennyvíz, aminek nem kellemes illata van, fertőzőképes, és tulajdonképpen ez egy dugulási probléma. A szelektív hulladék gyűjtők, hogy ez ideglenesen lett ide helyezve körülbelül 2-3 éve, és azóta itt van, és ez borzasztó nagy rendetlenséggel megkosszalja sokszor, ami itt van.
A szennyvíz problémát a város jelezni fogja a TRV ZRT felé annak mielőbbi megoldása érdekében. A szelektív szigetnek próbálnak új helyet keresni, a további problémákban, mint a fák gajazása vagy a zöld hulladék eltakarítása pedig igyekeznek segítséget nyújtani az egyenetlen talajú parkolók tócsa problémáival együtt. Én azt javasoltam, azt gondoltam, hogy akár ugye városi forrásból is adhatunk ehhez segítséget, hogy a nem aszfaltozással, hanem ugye ugyanígy zuzalékkő borítással, és erről is beszéltünk, egyeztettünk, hogy lehetne a gödröket ismételten úgymond kiváltani. A séta a ferencesek terén tervezett átalakítás bemutatásával majd az Egyesített Szociális Intézmény Toborzó utcai nappali foglalkoztatójában lakossági fórummal zárult. Ami már jó volna, még jó volna, ne tegyük még jobban tönkre. Itt többek között a körzet közútjainak hibáiról, forgalmi gondjairól, kátyúzásról, csapadékvízelvezetésről, a háztartásban felgyűlemlett olajok leadásáról esett szó. Később vita alakult ki a JASZ főváros rendben tartásáról is, melyben az ellentét főként az őszi hulladék eltakarításán szikrázott fel, amit méltatlannak ítélt a felszólaló Honti Antal. Utóbbit a polgármester kikérte a város köztereinek takarításáért felelősök nevében, de az optikus hangsúlyozta, hogy önkéntes közösségük akár tavaszig is takarítja az őszi leveleket a járdákról, annak balesetveszélyessége okán a város illetékesei helyett. Akár a lakossal nem egyeztetve, ha láttam a kátyút, láttam a járdának a leromlott állapotát, akkor jeleztem és igyekeztem továbbvinni ezeket a problémákat, úgy, ahogy a villamosvezetékkel, közvilágítással kapcsolatos fejlesztési igényeket is. Bódis Béla képviselő első bejárásán és lakossági fórumán nem csak az elmúlt két esztendő eddig elvégzett feladatait összegezte, hanem fejlesztési elképzeléseiről is beszámolt. Elmondta, hogy a következő időszakra egy pontos cselekvési tervvel rendelkezik, összegyűjtötte a körzeti infrastrukturális igényeket, valamint egy az utak karbantartását és felújítását célzó listát is összeállított. Ezek megvalósulásához szándékra már nem csak önkormányzati forrásokra lenne szükség.